Menjenek alól, lejjebb tegyétek. Tegyétek lejjebb, de még ne csináld, még nem, ez még csak gyakorlatilag. Na mehet? Lejjebb, egész a seggem. Ezt már tényleg nem törlöm ki, jó? Jaj, Csabi! Felvettem a kabátot, itt addig vedd át, jó? Oda, akkor hozd már ki az enyémet, én meghatom a tiédet. Simán csúsztál. De olyat vágoltok mindjárt. Jajjaj. Na ne fogjál meg! Ez elhogd arra! Így megy a láb! Figyelj! Gyere! Jó, én is csinálja! Jön, Ricsi! Gyerekek, csináljatok ti is! Utána, hogy én cserélek el hát! Várjál majd, én megmutatom meg! Jaj, gyere már megfagyok! Jaj! Átvertem őket! Nem megy a fejány! Hol van már? Onnan jön, addig valaki fog miért? Léci! Köszönöm! Na Ricsi, te jössz! Stenke fogja, hihi. Na, hát de ne bújj ki alól, nem menjél neki. Azt mondja neked, hogy fogd meg, gugolj le, én meghúzlak. Te tényleg ez jó. Tényleg ki, csak ide! Ki akar menni, meghúzom én! Csak! Várjál. Onnan kérkezni! Seggem fog menni, úgy éve. Várjál! Nem tudja magát leszedni róla. Seggem kell húzni. Kössük rá! Hagyj ne. Csak simán húzol. Húzod. Na hát, hogy... Hogy csinálok ahogy? Ne húzod. És kiszálltam, jött ki a táskámból. Hey! Ezt nem tudom. Igen, ki akarod törölni? Nem akarom kitörölni, ezért nem. Egyszerre megcsúszás. Na várjál, menjünk közelebb. Na feszítsétek ki! Feszítsd meg, Ricsi! Feszítsd meg! Elkezdő Ricsi gumolni és én meghúzlak. Na! Verd rá, Csabi! Alapta! Hát ezt fel kell rakni YouTube-ra! Hogy akarsz? Gyere! Ja, hát azt csináltuk az előbb, nem? Hogy megyek hátra, És így lehasal. megyek hátra. Át, alapta menj át! Gyere, hátra. Ne, hagyja ne. Csináljuk, ahogy tudod. Menj át alapta. Ahogy az előbb, nem, ahogy az előbb, hogy lökjetek meg. Lökjenek. Nem. De várj, akkor most mit csinálunk? Hát? Amit akartok! Na, akkor lökjetek. Bírem valami még taknyolni egyszer egyet. Na, menjél. Azt láttam, akkor még itt voltam. Nem, menjél na. Gyere, Csabi! Hatalmas megálltok! Nekem is így jó lesz. Jó. Csak neked nem fogja. Jó, emeljük fel.
Nem jön. Becsúszott! Engedd már ne! Még fogja! Elfaszd! Na, hogy csináljátok? Elengeditek? Nem. Meglöktök? Aha. Então menjünk, nem? Menni kéne, nem? Amúgy nem áll. Még megfúztok, én mindig felüttem, azt megyek. Hogy van Na, várj, gyere, lökünk már el. Hogy lökjetek át? Mindjárt itt van a pár. Fúj! Ez jó. Ez is ad a filmeket, jó. Ez egyszerre. De nem van durva, helyzetek a fiam. Hát álljatok meg, álljak! Jó van! Mert én így indulok, sziasztok meg! Milyen jó út a jegen járna, sok jó felvenni. Járjatok már akkor a jegen még egyszer. Várj! Egyre beszöglöttünk. Hát, jó kicsit, innen tudok jól. Itt nem kéne már menni. Menjünk, na. Ne, itt van. Papa mindenkinek. Kérem a sállamat. Ja, most már, na, Na. adjuk. Gyere, Nem gyere, adjuk. Na, Ricsi, add már. Gyere. Nem megyek.